Sziasztok! Tudjátok, hogy mi az a sóoldat? Persze, hogy tudjátok. Az oldalas, amit most meg szeretnék sütni, az sóoldatban áll. Rögvest elmondom, kezdünk! Na, az oldalas, amiről az imént szóltam, az itt áll ebben a sóoldatban. Hogy mi is az a sóoldat, nyilván nagyon sokan tudjátok, hogy ez micsoda, de azért elmondom. Nem más, mint só és víz. Értelemszerűen 1 liter vízben egész pontosan 6 dekagramnyi só van föloldva, tehát ez egy 6%-os sóoldat. És ebben áztattam ezt a gyönyörű szép oldalast. Hát ez ugye most van 11 óra, hajnalba keltem 5 órától, tehát egy 6 órát állt sóoldatba, mert csontos hús, mert nagyobb hús, és egyáltalán ez azért kell, hogy jól beszívja magába a hús, a sónak az ízét. Tehát mi a lényeg? Igen, tudom, vízbe fölázik szépen, megáztatjuk, le kell törölgetni, gyönyörűen letörölgetem, és utána fogom agyonra befűszerezni. Miért jó? Ahogy mondtam, föláztatja a víz a hús szerkezetét, és a só szépen beszivárog a rostok közé, így belül is ízes lesz. Érdemes kipróbálni a sóoldatozást. Ha rövid ideig sóoldatozunk, akkor elmehetünk akár 10%-os sóoldat felé, tehát 10 deka só, 1 liter víz. Ha egy kicsit hosszabb ideig, akkor akár 4-5%-os sóoldattal is dolgozhatunk. Persze ez mindig függ a húsnak a fajtájától és a minőségétől. Mielőtt elkezdeném befűszerezni a húst, előtte egy jó kis sütőtepsibe megágyazok neki. Kell hozzá vöröshagyma. Azt mondja, hogy szép vastag szeletekre fölvágva, és elterítve a tepsiben, pontosabban egy GN edénybe, egy 1/2-es GN edénybe. Úgy. Erre fogom majd ráültetni az oldalast. De nem csak erre, hanem amit én ebbe szeretnék mindenképp tenni, az nem más, mint petrezselyemgyökér, illetve sárgarépa. Ennek is lesz a későbbiekben jelentősége, hiszen majd ezek a zöldségek egybesülve az oldalasból kijövő zsírral, illetve a rárakott zsírral, szafttal, mindennel együtt egy csodálatos mártást fognak a végén nekünk eredményezni. Tehát benne van a vöröshagyma, benne vannak a zöldségek, néhány szem fokhagymát azért még dobjunk ide mellé, úgy, fokhagymával nem spórolunk. Amitől még nagyon jó íze lesz, az nem más, mint a paradicsom. Ha van kéznél, ha nincs, akkor nem muszáj belerakni a paradicsomot, de azért nem árt, hogyha kerül bele. Bocsánat, kiveszem a csumáját. Szép nagyobb darabokra fölszabdalom a paprikát, illetve a paradicsomot, és mehet bele az is, nem mondjuk nem melegágy, de a zöldségágyba. És akkor most jöjjenek a fűszerek. Fokhagyma egy 3-4 gerezd nyugodtan. Kezdjük el lereszelni szépen, mondjuk itt. A kutya fáját itt fokhagyma reszelés közben majdnem elfelejtettem 2 dolgot. Egyik konyharuha, a másik meg a köret burgonyát, amit már fölkockáztam előre, elkezdeni megfőzni. Sózzuk meg gazdagon a burgonyát, úgy, és kezdjük puhára főzni, hiszen ebből nem véletlen hagytam itt még vöröshagymát, hagymás tört burgonya lesz. Jó, a maradék fokhagyma mehet alá, és reszeljük le az összes többit. Fokhagyma lereszelve, jöjjenek a fűszerek. Na, most van az, hogy ezek a szabályok tényleg nincsenek kőbevésbe, mint ahogy sok minden más se. Mindenki olyan fűszert tegyen rá, amilyet szeretne. Van, aki mustárt tesz rá, van, aki paradicsompürét tesz rá, van, aki tesz rá római köményt, van, aki megszórja kakukkfűvel, esetleg majd rozmaringot netán dobok mellé. Tehát mindenkinek a saját kedvére van bízva, hogy éppen mit szeretne, milyen fűszerrel szeretne dolgozni. Én őrölt borsot szórok rá, őrölt köménymagot, itt van a sok-sok fokhagyma, úgy, és kevés őrölt fűszerpaprikát. Fogom magam szépen, és ezt beledörzsölöm. Először az egyik felébe, aztán meg a másik felébe. Ez az. Ezt egy kicsit azért
És amik itt maradnak a deszkán, értelemszerűen azokat szépen fölitatjuk. Föltakarítjuk a tiszta deszkát a fűszerekkel. Látjátok? Ne aggódjatok, nem fog megégni a fűszerpaprika rajta. Függetlenül attól, hogy én ezt most be fogom tenni majd sütőbe, 220 fokon adok neki egy kisebb hősokkot, majd utána le fogom takarni fóliával, és utána visszavéve a hőfokot kb. 140-150 fokra, és nagyon hosszú ideig lassan fogom sütni. Na, letakarítom a deszkát, még teszek az edénybe zsírt, meg vizet, és megy be a sütőbe az oldalas. El ne feledkezzünk a zsírról, sok zsírt tegyünk alá, gyerekek, tehát zsír, tudom én, hogy az oldalas egy viszonylag zsíros hús, meg ugyanakkor csontos is, de ne feledkezzünk el rengeteg zsírt alá, mellé, illetve rátenni. Úgy. Na még egy kicsit. Na még egy kicsit. Azaz. És a zsír mellett, a zsírra még egyébként szükség lesz, és a zsír mellett, ami mindenképp kell az oldalas alá, az nem más, mint a víz. Képzeljétek el, van itt egy vizes poharam, mert bármilyen furcsa vizet is szoktam inni. És jó alaposan fölöntöm vízzel. Még egy kicsi. Nagyszerű. Már is mehet be a sütőbe, és amíg berakom a sütőbe, addig mindenképpen szeretném megköszönni nektek a rengeteg kommentet, a rengeteg feliratkozást, és persze a rengeteg lájkot is. Bár azért azt látom, hogy vannak olyanok, akik rendszeresen kommentelnek. Nagyon szépen köszönöm. Viszont nincsenek feliratkozva. Tessék feliratkozni. Na menjen be az oldalas egy kis hősokra a sütőbe, 220 fokon. Néhány perc, kiveszem, letakarom fóliával, és megy vissza. Kivettem a sütőből, bocsánat, visszaveszünk 150-re, és letakarjuk. Vigyázzunk arra, hogy ilyenkor az edény már meglehetősen forró, nehogy megégessük a kezünket. És gyakorlatilag mondhatni azt a saját gőzében, illetve zsírjában puhára pároljuk, és majd csak a legvégén, de tényleg csak amikor már vajpuha, amikor megböktük a villával, és úgy átszalad rajta, szinte a csont már magától kimozog az oldalasból, akkor fogok egy picit rásütni, rápirítani. Remek! Ha a burgonya megfőtt közbe, ellenőrizzük le, és ha megfőtt a burgonya közbe, akkor szűrjük le, és az egyik köretet, ami ugye egy jó kis hagymás pirított tört burgonya lesz, azt nyugodtan össze is állíthatjuk. A másik köretet, ami a megszokottól eltérően nem káposzta lesz, lila, sima fehérfejes káposzta, vagy netán kelkáposzta, vagy savanyú káposzta, hanem én arra gondoltam, hogy egy jó fokhagymás penótot a fokhagymás oldalas mellé. Szerintem a burgonyának már csak percei vannak hátra, úgyhogy tegyünk föl egy serpenyőt, és tegyünk egy újabb adag zsírt a serpenyőbe. Hát szerintem nyugodtan bőven mindet, ezt a maradék zsírt bele lehet tenni. Kezdjük ezt szép lassan fölmelegíteni, és miközben melegítjük a zsírt, nyugodtan, ízlés szerint egy vagy fél, vagy akár másfél fej vörös hagymát vágjunk föl finomra, és pirítsuk meg. És amíg a hagymát a zsírban megpirítom, addig leszűröm a burgonyát. Figyeljünk arra, hogy ne főzzük szét a burgonyát, és miután megfőtt, gyakorlatilag azonnal szűrjük le. Hiszen, hogyha megázik a vízbe, megszívja magát, és nagyon-nagyon vízes lesz az állaga. Tehát miután megpuhult, azonnal szűrjük le, ne áztassuk. Hát úgy néz ki, hogy a hagyma az már megpirult, úgyhogy törjük össze a jó zsíros hagymával a burgonyát. Vegyük le a tűzhelyre, mert ne a tűzhelyen nyomkodjuk az edényt. Értelemszerűen vegyünk hozzá egy célszerszámot, öntsük rá a hagymát a rengeteg zsírral. Én ezt szeretem mindig kitörölni tisztára. Egyrészt, hogy ne maradjon a serpenyőbe, másrészt a serpenyőre nekem még most szükségem lesz. És ahogy szokták mondani, törjük össze rusztikusra.
Tehát lehet egy kicsit darabos. Most van az, hogy érdemes megkóstolni. Kérdés, mennyi sót tettünk ugye a főzővízbe. Tudod, keresem a konyharuhát, pedig itt van alatta. A sója az majdnem jó. Úgy érzem, még egy kicsit elbír. És borsot. Ebbe azért már ne tegyünk fokhagymát, az már tényleg, az már nekem is sok lenne. Törjük át szépen. Oszlassuk el benne a borsot. Úgy. És kell nekem egy másik kanál. És a serpenyőt visszahelyezem a tűzre. Kicsit átmelegítem, visszamelegítem, és ezt az összes burgonyát bele fogom rakni a serpenyőbe, és rápirítok. Higgyétek el nekem, hogy sokkal, de sokkal jobb íze lesz, hogyha kap egy kis intenzív bőrzsanyagot. Úgy szépen oszlassuk el a serpenyőben, és alaposan mindkét oldalát pirítsuk meg. Feltehetően az alja már kicsit megpirult, vagy kapott minimális színt, úgyhogy próbáljuk meg ügyesen átfordítani. Úgy. Na látjátok, itt már elkezdett kicsit barnulni, na most én ennél sokkal, de sokkal pirosabbra szeretném sütni. Láttátok, milyen gyönyörűen megpirult? Pontosan így képzeltem. Na, tegyük félre, és várjuk meg azt a 2-3 óra hosszát, amíg az oldalas megsül. Nézzétek, milyen gyönyörű az oldalas. Itt van mellette a szaft, ott vannak a vajpuha zöldségek, de még nem vagyok kész. Még egy nagyon pici türelmet hadd kérjek tőletek, ugyanis én szeretnék ebből a sok zöldségből, meg a léből kivenni ebbe az edénybe, és szeretném botmixerrel pürésíteni, hogy ez legyen a mártása az oldalasomnak. Kicsit több levet tegyünk hozzá, úgy. És ugye minden zöldség meg van pucolva, hagyma is, fokhagyma is. Ugye a paprika, paradicsom. Az oldalast még néhány percre visszateszem a sütőbe, hát olyan kb. 180 fokon, addig el fogom készíteni a mártást, pürésítem a botmixerrel, be fogom forralni, és egy másik serpenyőbe pedig pillanatok alatt összerakom a spenótot. Láttátok ezt a gyönyörű krémes öntetet? Talán picit sűrűbb lett a kelleténél, de nem gond, hogyha valakinek esetleg nem tetszik, mert nagyon sűrű. Nyugodtan egy pici alaplével vagy vízzel higítsa, viszont ilyenkor mondom azt, hogy az ízéhez gyakorlatilag nem kell hozzányúlni. Ez rengeteg íz az itt van koncentrálva ebbe az edénybe, a pürésített mártásba. Zseniális. No, hát akkor jöjjön egy újabb serpenyő. Egy picit nagyobb, jöjjön bele, hoppá, a zsírral kicsit alálőttem, de van még a hűtőbe zsír, úgyhogy egy kis zsírt még dobjunk. Látjátok, nem jól készítettem elő a kutyafáját, na mindegy. Mehet vissza a hűtőbe, és amíg fölmelegszik a zsír, addig fokhagymát, újabb fokhagymákat vágjunk föl vékony lapokra, és ezen a melegített vagy pirított fokhagymán gyönyörű szépen a friss spenótlevelet fonnyasszuk meg, némi só meg bors kíséretében. Addigra az oldalas is el fog készülni, és már is lehet tálalni. Akkora szerencsém volt, olyan szép spenótot kaptam, csak a vastagabb szárakat ugye ki kell szedni belőle. Hát látszik, ez most nem olyan vastag, ez bele is mehetne, de én most megeszem. És szépen dobjuk rá a fokhagymára. Kezdjük el átforgatni, természetesen előtte ugye alaposan megmostuk. Úgy. És most lehet sózni, borsozni. Most használjunk egy kis
frissen őrölt borsot, illetve sót. Forgassuk át szépen. És ne felejtsétek el, a spenótnak nem kell ám sok idő, csak néhány perc, amíg összeszottyad, megfonnyad, és már is készen lesz. Látszik, már itt az alján rendesen összeesett. Úgy. Gyakorlatilag készen is van. Úgy, láttátok ebből a sok spenótból milyen kevés lett? Így kell mindig számolni, hogyha veszünk spenótot, vásárolunk spenótot, ugye a nagy mennyiségben, hogy milyen kevésre össze tud esni. Nyilván lehet pótolni fagyasztott leveles spenóta, leveles parajja, a másik neve a spenótnak a paraj, csak mondom. Lehet pótolni azzal is, de a friss spenótnak, higgyetek el, nekem sokkal, de sokkal jobb íze van. Az oldalast kiteszem a deszkára, mert ugye elkészült, és a deszkára kitéve néhány percet pihentetem, és már is hozzálátok a tálaláshoz. Amíg pihentetem az oldalast, addig el ne felejtsetek lájkolni, feliratkozni és kommentelni. Tudjátok, mikor van jól megsütve egy oldalas? Nézd ide a csontot. Ilyenkor. Ó, de gyönyörű. És még ez is kijön belőle egyetlen egy mozdulattal. Na jó. Ezt a pár falatot rögtön megeszem, csak előbb elköszönök. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok most is, tartsatok velem legközelebb is. Tudod, like, kicsit zsíros a kezem, like, komment, feliratkozás, sziasztok!